Ma Magyarországon minden 10. ember érintett valamilyen vesebetegségben. A betegek száma napról napra növekszik. Ha teheti, előzze meg a vesebetegséget. Legyél fit és aktív! Rendszeresen ellenőrizd a vércukorszintedet. Étkezz egészségesen, és kerüld a túlsúlyt. Kerüld a vény nélküli gyógyszerek rendszeres szedését. Ne dohányozz. Időnként mérd meg a vérnyomásodat. Fogyasszon megfelelő mennyiségű folyadékot, elsősorban vizet. Ellenőriztes vesefunkciódat, amennyiben egy vagy több magas kockázatú tényezővel rendelkezel, mint a cukorbetegség, magas vérnyomás vagy elhízás, és ha a családodban előfordult vesebetegség.